Erről a vízről azt kell tudni, hogy ennek a víznek vannak mélyebb és sekélyebb részei. Összesen mintegy 100 hektáros vízterület, ez 8 részre van felosztva, különböző nagyságú részekre, és ezeknek a részeknek a mederviszonyai is és a halfajtái is különbözőek. Addig, amíg a mély vizeken nagyon szép számban megtalálható a fehérhal, tehát dévér, kárász, pontyféleség, addig a sekélyebb vizeken, főleg a rablóhalak, különös tekintettel a csuka. Na most ennek megfelelően az Egyesületünk egy 5 éves halgazdálkodási tervet állított össze, és direkt ilyenfajta megközelítésben célozta meg a halféleségeknek a telepítését. Ennél fogva, hogyha valaki csépára jön, és megmondja, hogy milyen halat szeretne fogni, akkor mi nagy biztonsággal tudjuk tájékoztatni arról, hogy körülbelül melyik holtágunkra kell mennie. Ebből a 8 holtágból egyet föláldoztunk arra, hogy a bojris horgászoknak kedvezzünk. Annyit kell tudni, hogy ez a holtág, ez körülbelül 90 éves. Avatott ismerője Halőre Barta Sanyi, egykori versenyhorgász, aki önzetlen tanácsokkal, igazi csépai vendégszeretettel várja az ide látogatókat. Idei szép fogásait tucatnyi fotó őrzi. A közel 90 hektárnyi vízfelülettel büszkélkedő 8 holtágból álló horgászparadicsom Kecskeméttől 40, Szegedtől, Szolnoktól 60 kilométernyire található. Napi jegyet Csépa központjától pár száz méternyire válthatunk az Egyesület irodájában,